Hi Brian! Csináltam világítást, a faszom spotokat vettem a izébe, a kurva vagy áruházba, abba a tuskóba. 3 darabot. A faszom, mit örökre ilyen videóba színnek? Rohadt lámpalázgatjék. Majd elmúlva. Na. Ott a kona, csináltam olyat, hogy 3-at beletettem egy ilyen kis dobozkába, vagy egy dobozba lesz, amúgy majd lesz neki csinálva egy kis fasz a kis fa doboz, de most egyelőre izéből van csinálva, ilyen karton dobozból. Nem ilyen, is tudom, várjatok, pillanat. Én nem tudom, mennyire fog látszani. Várjatok, nem tudom lefordítani egy jelentet. Világítás, úgy lag. Kukocs, ott van 3 spot. Most egyébként a gépről kapja 12 voltos áramfeszültséget. Meg így van tompítva a fény, bár mondjuk lehet, hogy elég jobb lenne most ehhez a videóhoz. Úgyhogy... mondjuk így meg kurva tartja már a kamerában, de mindegy. Szóval, akkor az úgy történt, hogy a spotoknak most ugye le van értékelve a tuskóba a 15 watt, és azt hiszem egy pillanat. Mondjuk az is elmondva volt már 3-ból, vagy 4-ből 1 rossz volt. Szóval célenergiaosztályosak, és akkor vettem 2 darab 35 wattost, meg 2 darab, ez 12 volt, csak, mindjárt mondom. A faszomban van már 20 wattos, azt hiszem. Szóval pedig olvastam rajta. Ja, ez a 35-ös, akkor melyik a 20-as? Na, átbasztam magamat. Mind a 2 35 wattos, de akkor mi van, nekem annyi fénye. Mindegy. Akkor 4 darab 35 wattosat vettem belőle. Ami azért elég jó fénye van neki, főleg attól ahhoz képest, hogy spotok. Akkor ilyet vettem 4 darabot. 2 ilyet, 2 ilyet. Mondjuk nem értem, mi a különbség volt az árba köztem, mert ez volt azt hiszem 167 forint, ez meg 64 forint darabja. És pont az izéből drágább is volt az egyik szar. Nem tudom, mondtam már 12 voltos távfeszültséget, számítógépből kapja most egyelőre. Kapott egy modern csatlakozót, lába hajrálva a gépre. És egyelőre csak ilyen kókányforrasztás tendencia volt. De később jobb lesz. És akkor így jobban fogjátok látni a pofáimat, vagy pofámat. Viszont amit vettem kamera, mindig azt mondom, hogy még ez a fénye is kurva szarkép, hát mondjuk annyira nem szar, de azért mindig szarkép van. Úgyhogy ezt a Genius Facecam-et vettem, mert egy fos. 5000 forintért kaphattam volna jobban is. És nem igazán értem az árát. A másik, amit akartam még mondani, kicsit széjjel vagyok a látraolva, mert most műszerészkedtem. Volt az forrasztva, próbáltam az azt még megcsinálni a mixerét, mert valami eldurant dugója. Mert lehet, hogy az öreg volt. Jaj, tényleg ezt a videóban nem tudottam még, szerintem. Fiamnak vettem helikoptertárt. Gyere. Így néz ki. Ez egy, mit tudom én, mi faszom 909, Kiatronic. Nem, Caltronic. C909-es. Ilyen, hát mégis nagyon mondhatni, hogy full funkciós, mert megy így, megy előre, megy hátra, megfordul a tengelyek körül, emelkedik, lesüllyed. Nagyon fasza. Mondjuk azt hiányoltam, hogy legyen a Tesco. A Tesco-ban, amit vettünk, vagy venni akartam, ami ehhez hasonló. Szóval ennek itt oldalt van a hátsó farokrotorja, és annyira képes, fölemelkedik, lesüllyed, meg a farokrotor révén tud forogni. Jobbra vagy balra. De ez, hogy előre menjen vagy hátra, ez semmi. És akkor ez kerül közel 7800 forint, nem inkább, bocsánat, nem
8990-ben, ja, ez a kicsi fosom. Egy gazi távirányítóval. Ez meg egy ilyen Xboxhoz hasonló távirányítóval van, az a kartonikos. Ez is van olyan, hogy ugye fölemelkedik, lesüllyed, meg ugye ez full funkciós, az ilyen gyros haszongomb. És annyit csinálsz, hogy amikor bekapcsolod, elkezd csipogni. Akkor van ezen a faszon is itt alul egy gomb. Ezt elhúzod, akkor látszik, nem tudom mennyire látszik belőle, elkezd villogni bele egy piros szar. És akkor csinálsz egy ilyet, hogy fogod, nem ezt. Föl, le. Kattant, és akkor érzékeled, hogy ott a helikopter. Akkor csinálsz. Nem basztom a gorba. Így. Akár még ventilátornak is annyi pénzét. Habár ha elég neked 10 perc, hogy üzemel, mert addig üzemel sajnos. Mert csak egy 710 mAh-es aksi van benne, ami kurva kevés. De még azt akartam mutatni, hogy ugye a hátsorotot ilyenkor nem forog. Hátsorotot kapsz, amikor irányt akarsz váltani, akkor nem tudom mennyire látszik. Ennyi. A fiam kapta, ez volt 7890. De szerintem megértem azért mielőttből is. Megnézitek azért, szóval ez ilyen pöti, ezzel azért jóval nagyobb. Így. De azért különbség van közte, meg formál és súlyra is. Ezt meg 300 forintért vettem, itt van a nálunk Félegyházon, itt a Bajcsi utcán egy ilyen használt cikkes, ilyen németből, meg minden faszomokból hordanak be ilyen cuccokat. Azt 300 forint volt, azt hiszem, hogy majd ennek a helikopternek a távirányítója jó lesz hozzá. Már gondoltam volna, egy full funkciós távirányító nem jó egy ilyen gagyi funkciós faszomhoz. Tehát még az aksija is jó neki. Tényleg csak arra, hogy fogod és akkor a féled így fogod, hogy azt tud repülni. Ez viszont megérte az árát, szerintem nem ugye egész jó. Ugyanebben a típusban, vagy nem ugyanebben a típusban, hanem egyel újabb típusban, már annyi a különbség. Itt aldóban arra, hogy egy ilyen CMOS kamerával szerelt kis faszomocska. Szóval repkedsz vele, hogy bekapcsolod rajta a kameragombot, akkor ez fölveszi. Meg tudsz vele képeket csinálni, de hát ilyen 1 megapixel lesz, szóval nem igazán arra való, hogy egy fényképezgető. Meg ugye ezekkel szobába jó. Kipróbáltam, kivisztem az életudvarra, majd repülök vele egyet. Csinálni ilyet, egy fölszállt, és akkor is fölszállt, és kurva anyád. Ugye az nem bírja azt a szelet, amit kint van, még a leggyengébb, míg ha nem fúj a szél, akkor is azt se bírja. Úgyhogy arra nem jó, hogy kint használ. Ez bent tökéletes a szobába játéknak. Majd nem igazán ezt kérte a Mikulás bácsitól karácsonyra, hanem egy quadcoptert emlegető. Haltam, mint a Herbie-nek valaminek olyan kell. A 4 éves gyereknek azért vegyél már egy 300 egy DJI Quantumot. Úgy már Herbie-nek sincs meg. Abból van ugye az iPhone-ja. De egy olcsóbbat lehet kap. Néztünk, az olcsóbbat 15 000 forint, az is abban is van, hogy hívják, ez a fényképezőgép funkció, meg videófelvétel. De majd talán egy olyat kap. Tehát még az attól függ, hogy mennyire lesz jó karácsonyig. Úgyhogy ezt akartam még elmondani, a világítást próbálni. Nem tudom, az asztalon van a kupit, nem tudom mennyire fog látszani. Szóval ez most így néz ki az asztalon. Minden van, csak rend nincs. Úgyhogy nem kell félni, hogy én mostanában így nyálom. Köptem a szepet. Úgyhogy ott a helikopátere, egerencsűm, azt a csémtől kaptam. Ez a Genius faszom ér. És szerintem mutattam, nem, azt nem mutattam a dolgba. Most meg sem tudom mondani neked, hogy G500 vagy G500. Ja, Genius, ja. A fasz a kis gamereg ér. 2000 DPI tudnak, az bőven elég, amennyire így játszok most rá.
látja, ez egy Trust PXT 280-as gamer billentyűzet. Mit vettem még? Vettem Mutrába egy ilyen Trust Gaming gamepadot. Ez kurva jó, nagyon tetszik, tényleg mint egy PlayStation kar, vagy inkább PlayStation-hez hasonlít. Habár azt elszembított, hogy nekem a PS karokhoz van átalakítom géphez. Basztam azt menni, hogy vizi használni. Akkor nem tudom, mennyi látszik, ott van a fejhallgatóm. Ugye a Zalmán, arról csináltam videót. Ott az. Jövő rakok a dobozba, legyen szét. De én mindennek elraktam a dobozzát. Nyomba tűz és hellek a gépnek is. Ő lenne a gépem. Bár nem tudom, mennyi látszik a videóba. Ő egy Intel Core i5-4460-as 4. generációs 4x3,2 GHz-es, vagy 3130 így írja az eredetileg 3,2 GHz-t ír. Ha így a program, akkor van benne 8 GB DDR3 1600 MHz-es RAM, van benne egy Nvidia GeForce GT 740-es videókártya, egy Seasonic 350-es FSP, nem FSP sivatáp, egy ilyen faszom Arctic Cool gépházam van. Arctic Cool, tudja faszom, azt se látom már. Valami cool, az biztos. Úgyhogy ezek vannak meg a bárányfelhők. Úgyhogy mit mondjak még. Meg egy járásvinyó van benne. És lesz még máma ilyen városi vlog is, hogy kimegyünk így szabadba, azt videózok, mert csak jó lesz. Mondjuk jobbak a fények. Fényt leteszteltem, helikoptert megmutogattam. Majd próbálok olyan szobában olyan videót csinálni róla, hogy repked. Gameplayt majd igyekszek csinálni. Úgyhogy addig is jók lehetek, figyeljetek magatokra. Egyetek jót a dugtok, mert nehéz mosatlan gyümölcslevet. Auf Wiedersehen, please.